Halló, sziasztok! Szép estét minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával nézzük, és a fontos meetinget októberben mit fog magyarázni Jerome Powell. Ugyebár már kijött egy fél órája vagy 28 perce, hogy nem emeltek kamatlábat. Másodperc, mert dupla most, igen, most valamiért a chat nem működik, megint az OBS-ben, remélem, hogy OBS meg minden működik. Király Csaba, örülök, hogy jó vagy, másik befektetés is. Azt mondja, hogy jaj, a Bama, igen, az ingatlanos volt, ha jól emlékszek. Na várjunk csak, azt mondja, hogy hát igen, egy perc múlva jön majd itt a emberünk, másfél perc, addig nézik, amiket alapokat szoktam mondani itt az előző részek tartalmából. Ugyebár vagy 8-szor el fogja mondani azt, hogy a kollégáimmal erősen elköteleztük magunkat arra, hogy visszavigyük az inflációt 2%-ra. Meg azt, hogy az árstabilitás a gazdaságunk alapköve, és akkor ugyebár a lényeg, hogy az árstabilitás egyenlő a 2%-os inflációval, ami ugyebár mesterséges, mert valóságban nem létezik, egyenlő 2%-os pénzrontás, és a rejtett adó feltűnik a népnek is, ha magas, ezért szeretik csak a 2%-os mesterséges inflációt, mert az 5-10 az már feltűnik a népnek. És akkor azt egy csomószor el fogják mondani, hogy a további adatok elemzése után fogunk majd a legközelebb is döntéseket hozni. Most meg nem tudok semmit elmondani, kérem kapcsolja ki, majd ez lesz a szöveg. Illetve azt is el fogja mondani, hogy persze csökkentjük is majd a kamatlábat, ha látjuk, hogy már el tudjuk érni a 2%-os inflációs célt. Ezek a szokásos szövegei mindenre kb. Na és akkor ott tartunk, hogy egy fél perc múlva lassan már kezdeni fog az öreg. Szolanáról nincs hír, csak lő ki az égbe. Ja, várjunk már, nézzünk már rá ki mit csinál, aha. Össze-vissza rángatják a Dixit, és egy kicsit mintha erősödne a Nasdaq, meg a Bitcoin is kis erősödés, nagyon mindenféle határon van a Bitcoin is össze-vissza. Szóval akkor átnőtt, hogy hatalmasat, már egy $45 is feljött. 16% pluszban van. Azt néztem én is, még a NIR is megindult. Na jó, úgyhogy de extra hír az nincs, meg hát semmi hírt nem tudtam még nézni, most értem vissza, nem tudom, egy órája vagy ilyesmi. Úgyhogy holnapra hozom az elmaradt híreket. Na gyerünk! Jó nagy csend van. Pillanat, fél perc, na most már jön, jó. Jaj, csak nincs rajta hang most. Melyiken van hang? Basszus, azon nincs, erre kell, jó. Szép délután mindenkinek! A szokásos szöveg, ma maximum foglalkoztatottság, meg a árstabilitás, tehát mindenkit élete végéig dolgoztatunk a mesterséges inflációval. Meg a 2% a célunk a mesterséges inflációval. A 2%-os mesterséges infláció nélkül senkinek nem jó a gazdaság, azt az ugye, de hát csak a gazdagoknak nem lenne jó, mert olcsóbb lenne a kenyér, ha nem lenne 2%-os mesterséges infláció mindig. Igen, emeltük a kamatlábakat. Mármint az elmúlt egy évben, vagy ilyes, vagy másfél évben. És igen, nem veszünk, sőt csökkentjük, eladjuk a részvényeinket is, meg minden abból is adtak el. Még mindig nem érezzük, hogy mit csinálta a kamatláb emelésünk. Igen, folytatni fogjuk majd a mindent. Óvatosak vagyunk. Nem tudjuk, meddig fogjuk még manipulálni a dolgokat, meg mikor fogunk kamatlábat csökkenteni. Majd akkor fogok tudni többet mondani, már az elején lelőtt minden kérdés, semmire nem akar válaszolni. Rögtön az elején ellövő, hogy majd akkor fogok tudni válaszolni, ha majd többi adatot néztem majd jövő hónapra. Real GDP. Mondja, 5%-os a GDP növekedés, azt mondja, hogy valódi infláció, de hát vagy GDP, de hát az nem létezik, mert romló papírpénz, amire mínusz 5% volt, ugyebár a GDP, azt lehoztam, nem plusz 5. De hát hisz ebben hangzik, a plusz 5-nek mondják. Na, a munkaerőpiac, jó irányba, hogy megint lájkolja, azt mondja, hogy kisebb a...
that seen earlier in the year. The unemployment rate remains low at 3.8%. Munkanélküliségi ráta, és azt mondja, hogy alacsony a 3,6, de a keresletkínálatot mondta az előbb, hogy egyre jobb a keresletkínálat számán munkaerőpiacon. Lájkolja megint. A migránsok már Covid előtti szinten jönnek megint. Az üresedő állásajánlatok azok csökkentek. De még mindig több munkás kéne, szolga kéne, mint amennyien dolgoznak. Igen, 2%-os infláció. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 3.7%. Mag PC infláció 3,7%, azt ugyanott hagyták talán, ahol volt. But a few months of good data are only the beginning of what it will take to build confidence. Nem csökkent a Mag PC adat. De még azért sok mindent kell tennünk, hogy elérjük a 2%-os mesterséges inflációt. Még nagyon sokáig fog tartani. Jó, hiába magas az infláció, később majd alacsonyabbra fogjuk rajzolni, később majd jó lesz egyszer valamikor. A szokásos, mindenki dolgozzon, 2%-os műinflációval rákényszerítünk mindenkit élete végéig, megint elmondja. Ez a legfontosabb dolgunk, mi ezen dolgozunk mindig. Jaj, tudjuk, hogy a szegényeknek nagyon szar az infláció, minden meetingen elmondjuk, de nem érdekel minket. Azért is szívetjük őket. Igen, a 2%-os mesterséges infláció, nagyon elkötelezettünk vagyunk, hogy visszamenjünk oda. Ötödször mondja el ugyanazt, hogy emeltük a kamatlábat, meg adtunk el a részvényeinkből. Nagyon durva, ennyire nem tud miről beszélni? Hogy lehet, hogy 5 percben harmadszor mondja el, másodszor, harmadszor ugyanazt. Még több részvényt fogunk eladni. A 2%-os infláció, most már tényleg harmadszor mondta el ugyanazt. We are attentive to recent data showing the resilience of economic growth and demand for labor. Munkaerőpiac ellenálló, az adatok azt mutatják. Or that tightness in the labor market is no longer easing. Could put further progress on inflation at risk. Jaj, de nem. Már megint azt magyarázza, hogy kell törni, mert hogy túl jó a munkaerőügyi adat, hát akkor majd lehet, hogy ő ki akarja rúgni az embereket, meg minden össze akarja törni a gazdaságot, mert azt az ugye, hogy bár az infláció majd amiatt fog lemenni. Nem amiatt, hogy nem nyomtatnak felelet nélküli pénzeket. Figyeljük majd a számokat. És majd óvatosan később meglátjuk, hogy majd mit fogunk mondani a jövő hónapban is. Majd az adatok alapján igen, legközelebb majd megint tudok valamit mondani. In determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects economic activity. Figyelembe vesszük, hogy csúszó hatása van a kamatlábemelésnek a világgazdaságra, azt is. Le fogjuk 2%-ra vinni a mesterséges inflációt. Már vagy ezt vagy negyedszer vagy ötödször mondta el. Igen, nagyon mondja, össze akarják törni, akarnak még most itt egy krízist, válságot valamit csinálni, egyelőre megint azt magyarázza. Össze kell törni, a GDP is túl erős, meg minden munkaerőpiac is erős. Ekkora hazugságot! Minden, amit teszünk, azzal a népet szolgáljuk. Atya, úristen, ekkora hazugságot. Ezt le lehet cserélni, hogy minden, amit teszünk, azzal a csilliárdosokat szolgáljuk.
Na, jöhetnek a kérdések. Thank you, Chair Powell, for doing this. To what you referenced the rise in long-term bond yields, to what degree did that supplant action by the Fed? Hosszú távon kamatláb, hozamok mik lesznek, vagy kamatláb emelés, mit tippeltek most? Thanks for your question. Kösz a kérdést. Biztos mondja, nem tudok semmit elmondani majd legközelebb. Na, mondani fog valamit. Ha megnézzük, nézzük meg a gazdaságot. Az infláció lejött, de még mindig magasabb, mint a 2%-os mesterséges. A munkaerőpiac gyengült egy kicsit, de még mindig erős. A GDP számot magas lett, pedig rengetegen azt mondták, alacsonyabbat vártak. Ezért nekünk valamit össze kell törni, el kell rontani, hogy azt tudjuk, hogy amiatt megy le majd az infláció, amiatt rajzoljuk le 2%-ra. The strong economy and all the things I said, that's the context in which we're looking at this question of race. So, obviously we're monitoring, we're attentive to the increase in longer term yields, and which have contributed to a tightening of broader financial conditions since the summer. As I mentioned, persistent changes in broader financial conditions can have implications for the path of monetary policy. In this case, the tighter we're seeing from higher long-term rates, but also from other sources like the stronger dollar and lower equity prices. A dollár is erős, a tőzsde esik össze. As long as two conditions are satisfied. The first is that the tighter conditions would need to be persistent. Kitartónak kell lenni, nagyon szarba kell lennie a gazdaságnak. Ő csak akkor fog leállni majd, akkor fog csak kamatlábat csökkenteni. That's not what we're looking for. With financial conditions, we're looking for persistent changes that are material. The second thing is that a második, the longer term rates that have moved up, they can't simply be a reflection of expected policy moves from us. A hosszú távú kamatlába, semmit ne gondoljatok bele, hogy mi bármi közünk van a hosszú távú magas kamatlábakhoz, vagy ilyesmi, amikor ők csinálják kamatlába emelést, na mindegy. De a legfontosabb, magas a kamatláb, igen, és akkor meg fogja állítani a gazdaságot, ha nincs ingyen pénzfedelet nélküli hitelbuborék. Mondjuk az van, csak drágábban adják a fedelet nélküli hitelbuborékot most. Így tudok válaszolni a kérdésedre. Igen, tehát ugye erősítsd meg, ugye nem vagy benne magabiztos, hogy... Igen, pontosan így van, össze kell még törni a piacot, ezt akarom mondani. Vagy hogy másképp mondjam, még semmi... A jövőbeni megbeszélésekkel kapcsolatban semmit nem döntöttünk el. Semmiben nem vagyunk magabiztosak, semmit nem tudunk, hogy mi lesz majd később. Így a legjobb a szokásos szöveg. Majd nem tudjuk, mi lesz, majd jövő hónapban megint mondunk valamit. A szokásos. Lehet, hogy meg kell valamit csinálnunk, de lehet, hogy nem. Ez volt a válasza. Hi, Chair Powell. Thank you so much for taking our questions. I wonder, if you don't raise interest Na, nem rates mutatkozott be Gina, would mindegy. the presumption be that at that point that we should expect that rates are at their peak, or is there a possibility of restarting rate increases next year? And are there... A plafonnál vannak-e most már a kamatlábak ezzel 5,5%-kal, vagy mehet ez még felfelé jövőre? Hát az előbb mondta el, hogy nem tudja meg, majd meglátják jövő hónapban. Arra kezdő. Igen, tehát hagyd mondjam el, még egyszer nem döntöttünk el még semmi, nem tudjuk, fogalmunk sincs. Lesz még 2 inflációs egy munkaerőügyi adat. Na jó, körbe magyarázza, hogy semmit nem tudnak, hogy mi lesz jövő hónapban. I would say though that the idea that you would be difficult to raise again after stopping for a meeting or two is just not right. I mean, a committee will always do what it thinks is appropriate at the time. And again, we haven't made any decisions about it. Ne gondoljátok, hogy most, hogy megállt a kamatlába, most nem emelhetünk még rajta. De ugyanez van ugye a másik oldalra is, hogy csökkenthetnek is, meg bármi, de fogalmuk sincs, hogy mit akarnak csinálni majd. Nick Timrose of the Wall Street Journal.
Chair Powell, did the Fed staff put a recession back into the baseline forecast in the materials for today's meeting? And how much does this tightening in financial conditions substitute for rate hikes if the tightening is persistent? You had said it was worth... Aha, hogy össze akarod törni a gazdaságot, de akkor miért emeled a kamatlábat? Hogy lehet helyettesíteni a kamatláb emelést a gazdaság összetörésével? More straightforward and more familiar to simulate. So I guess I don't want to answer your question about the... Szerintem nem akarok válaszolni a kérdésedre a recesszióról. Since we did publicly say in the minutes, you'll know anyway in the minutes, the staff did not put a recession back in. Vagy session? Ja, akkor nem recesszió pillanat, mi a session? Look at the activity we've seen recently, which is not really indicative of a recession in the near term. Ja, igen, rövid távon nem nagyon lesz recesszió. Hát hogy lehetne 5%-os mű GDP adattal, ahhoz mínuszos kéne, ami csak a valódi mínuszos. This will be, you can see how volatile it is. Different kinds of news will affect the level of rates, and I think. Jaj, a hírek is minden hatással van a kamatláb emelésre. Have a great chance of looking wrong very quickly. So I think what we can say is that azt mondhatjuk, hogy conditions have clearly tightened, and you can see that. A pénzügyi körülmények szigorodtak, nem adnak annyi ingyen hitelbuborékot. És hosszú távon valamikor majd lesz valami hatása, de még fogalmunk sincs, hogy mikor vagy mi. Nem tudjuk, hogy mi lesz a kamatláb változtatásokkal. What makes you confident that tighter financial conditions will slow above trend growth when 500 basis points of rate hikes, QT, and a minor banking crisis have not thus far? Mitől fog szerinted lelassulni a gazdaság, ha már 5%-os kamatlábtól se, a bankcsőd hullámtól se, meg már semmitől nem lassult le? Jaj, néha majd a csúszás miatt, meg később a hatásai ezeknek később érvényesülnek, majd akkor lehet valami. Az ingatlan piac már kezd borulni egy kicsit. Nem jó idő most ingatlant venni, mert hogy a kamatok is magasak. De igen, igazad van, egy kitartó ez a gazdaság. Jaj, egy csomó, jó, elmondom, hogy mi azok, azt mondja, hogy egy csomó ok, amire erős lett a gazdaság. Azért, mert jövőre választások lesznek, úgyhogy mindenből szép számot rajzoltad Biden, ennyi. Csak elfogadjuk, hogy ez van, és ennyi. Igen, ezzel zárta. Thank you. Colby Smith with the Financial Times. In terms of the thresholds that you've laid out of what could warrant further tightening, the additional evidence of persistently above trend growth or some kind of reversal in the recent easing of labor market tightness, that seems to suggest something more powerful than just one more quarter point rate hike would be necessary. And I'm just curious if that's how the committee sees it. Hogy látjátok, ha lenne valami nagy para, csak 4% pontot emelnétek, 25 bázispontot? Jaj, már megint. Semmi szöveg. Már megint csak kavar. Ma majd nézzük általánosan mindent, ezt is, azt is, amazt is, ma majd mindent nézünk, és majd kitaláljuk, hogy mi legyen. Minden nézünk. És az alapján döntünk. Hogy kell-e manipulálnunk még a mesterséges inflációt, meg a kamatlábat. Ja, nem a mesterséges inflációt Bidenék manipulálják. Hú, de hát hogy kérdezem, hogy mi lesz majd a kamatláb csökkentésekkel, ha kamatlábat is emelnek, akkor csúszik a kamatláb csökkentés, vagy mi vagy hogy? Na, egyáltalán nem is gondolkoznak kamatláb csökkentésbe egyelőre. Have we achieved a stance of monetary policy that's sufficiently restrictive to bring inflation down to 2% over time, sustainably? That is the question we're focusing on. The next question... És nem mond választ, na mindegy. Jó. For how long will we remain restrictive? Will policy remain restrictive? And what we said there is that we'll keep policy restrictive until we're confident that inflation... Hát már megint semmi. Ma majd ugyanezt kitartjuk a kamatlábat, amíg majd meglátjuk, hogy lesz-e 2%-os mesterséges inflációt rajzoltatnak-e Bidenék. Aztán majd közben meglátjuk, hogy hogy manipuláljuk mi meg a kamatlábakat.
as close to right as you can. Steve Leisman, CNBC. Mr. Chairman, I guess I had assumed that there was a tightening bias in the committee. You say in the statement you're looking to assess the appropriate stance of monetary policy, the extent to which you may need to hike additionally. You didn't say earlier that you were sufficiently restrictive. There were forecasts for 2 rate hikes among most members of the committee. But then you just said that, we haven't made a determination. Would you say the bias right now is neutral, that there is no disposition to hike again, and that the committee largely has moved off of this forecast for 2 hikes? Aha, tehát a csapatotok már kezd elülni, már nem nagyon akarnak kamatlábemelést ők I sem. wouldn't say that at all. I would Ne, say nem that mondanám, the ezt nem mondanám, hogy nem akarnának kamatlábemelést. Looking at it here, in determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation. Jaj, ezt már olvasni kell, persze, hogy mi a sablon szövege, hogy So is it right to think of that as a... ha kell valamit csinálni, akkor majd csinálunk valamit. We haven't used that term, but it's fair to say that's the question we're asking is should we hike more? It's not. Azt kérdezzük magunktól, hogy kell-e még kamatlábat emelni. Nekik mondani kéne, de ők még csak kérdezik maguktól, hogy mert nem tudják, hogy mit kell csinálni. Majd decemberben lehet, hogy lesz valami más, akkor majd lehet, hogy mást fog tudni mondani, most még semmit nem tud. Az autóipari szakszervezet sztrájkjának véget ért a múltkori fontos meeting óta. Izrael-Hamas is itt van. A gazdaságot ezek hogy befolyásolják most itt Izrael-Hamas is? Vannak komoly gondok, igen. Világszintű geopolitikai problémák vannak, feszültségek. Ezeket is figyeljük, a gazdasági hatásaikat. Szóval appears to be coming to an end. Oil prices have flattened out; they haven't gone down, but I guess they've gone down a little bit from their earlier peak. Another one is the possibility of government shutdown. We don't know about that one. Nem tudjuk, hogy mi lesz a kormány leállása, vagy a tényleg elsője van, 16 nap múlva harmadszor megy csődbe az USA idén. The bigger picture from our standpoint is we've got a very strong economy, strong labor market, making progress on the labor. Nagyon erős a gazdaság, munkaerőpiac. De ezeket összetörhetjük, és akkor majd utána rezoltatjuk le Bidenékkel az inflációs számot 2-re. Great. And just one quick thing. You last month had gone to York, Pennsylvania, where you talked to a lot of, last month, where you talked to a lot of small business owners. Just curious, what sentiments did you hear from them, or what did you pick up? A kisüzlettulajdonosokról beszéltél a múltkori meetingen, valamit azóta van híred róluk kisüzlettulajdonosokról? I wouldn't say I was terribly surprised. I was very impressed by York as a town with a real strategy, and I would say it's le voltam nyűgözve, York egy olyan város, aminek van stratégiája. In the face of some difficult longer run trends about offshoring of manufacturing and that kind of thing, they've done a great job. És ezt nem tudom, hogy jön ez ide, hogy kiszervezték a gyártásokat külföldre a Yorkból. Az emberek nagyon szenvednek a magas inflációtól, érzik az üzleteikkel kapcsolatban is. Ez nagyon fájdalmas az emberek számára, a nép számára. Főleg, ha nincs félretett pénzük, meg ez az amaz. Tudjuk, jaj, mi ezt nagyon tudjuk. A legjobb, amit tehetünk az USA számára, hogy visszaállítjuk az árstabilitást, a 2%-os mesterséges inflációt, hogy menjen a hitelbuborék rendszer szokásos módján a piramis játék. Akkor lesz a legkisebb a sérülés, igen, akkor a hitelbuborék piramis játékot nem ölik meg, vagy próbálják meg életbe tartani. You've spoken before about the pain that would likely be coming for the economy in order to get Beszéltem már ezelőtt, hogy lérik majd fájdalom a gazdaságba. Responded to rate hikes in ways that would normally be expected. Have you changed your views on that at all, on how necessary or inevitable that kind of pain would be, say, for the labor market or overall growth? Na, a munkaerőpiacot mennyire akarod összetörni? Vagy a gazdaságot?
we've been able to achieve, pretty significant. Mindenki nagyon örül, hogy szépek a számok az inflációba. Seeing the kind of increase in unemployment that has been. Igen, tehát ezt már múltkor is elmondta, hogy örül neki, hogy az inflációs számot kisebbre rajzolták, anélkül, hogy nem kellett még összetörni a munkaerőpiacot. Ugyanez a GDP-re is. Azt hittük, nem fognak a nagy számot rajzolni, de jó nagyot rajzoltak. Én még mindig azt hiszem, meg a kollégáim is, hogy valószínű össze kéne törnünk majd még a gazdaságot, azt gondolják a kollégáim is. Hogy visszaállítsuk a mesterséges inflációt 2%-ra. We lifted off, we have understood that there are really two processes at work here. One of which is két folyamat működik itt. Distortions to both supply and demand from the pandemic and the response that. Nem tudom miért az a fel a covidos kereslet kínálatot, hát az már sehol nincs. A másik legfontosabb meg a folyamat, hogy mi manipuláljuk a kamatlábat majd valamerre. El a kettő együtt dolgozik, ez a két dolog. Az első lehozhatja az inflációt a kamatláb manipuláció nélkül is. Getting, a significant increase in the size of the labor market now, both from labor force participation and from immigration. That's a big supply side. Jaj, de itt már mondja, hogy jó, hogy tök jó, hogy jönnek a migránsok, mert jönnek a szolgák, sokkal több a szolga, úgyhogy királyság, azt tetszik nekik. Üdvözöljük őket, a migránsokat, jöjjenek dolgozni, szolgálnak. And we're probably still going to be left, we think, and I think, we'll still be left with some ground to cover to get back to full price stability, and that's where. Hát azt próbálják körülírni, hogy majd azért még mindig fontolgatják, hogy össze akarják-e törni itt a gazdaságot, kell-e törni, vagy se. Does that suggest to you that there isn't necessarily this huge wave of tightening that's still coming through the pipeline and that it... Tehát kell még nagyon nagyot emelni a kamatlábon, ha már eddig is emeltetek, meg csúszó hatása is van, meg minden. At this meeting, 1 year ago, this was the fourth of our 75 basis points hikes. So that's a full year since then. I think we are seeing the effects of all the hiking we did last Szerintem már látjuk a tavalyi kamatláb emeléseinek a hatását. De fogalmunk sincs, hogy mi lesz majd ebből. But it's going to come due and have to get rolled over next year or the year after. So, and there are little things like that where the effects are just taking time to get into the economy. So, I think we have to make monetary policy under great uncertainty about how long the lags are. I think trying to get a clear answer and say, oh, I'm just going to assume this. Nem tudok semmi konkrétumot, nem jó dolog, nem jó konkrétumokról beszélni, én nem beszélek konkrétumokról, mert nem tudunk konkrétumokat mondani, csak ilyen általánosságban magyarázunk, csak az a jó. Minden időbe telik, majd meglátjuk, hogy mi lesz, nem is tudjuk sürgetni. Hogy mennyit kell majd csinálnunk, nem tudjuk, hogy mennyit kell majd csinálnunk, majd valamennyit csinálunk, hogyha kell valamennyit csinálnunk. Jó, hogy ilyen határozott. Trying to connect the dots here. One quick clarification I want to ask about Rachel's question is you said you need slower growth. You had always lassabb növekedést akarsz, azt mondtad. Than trend growth. Általános trend alatti növekedés. Sounds to me like you're basically saying here that úgy tűnik, mint the dot plots out the window that every meeting is live with the possibility of a rate increase for right now. It doesn't matter about the turn of the year. Jaj, egyre inkább úgy tűnik, hogy tök mindegy, hogy hol járunk az évben, minden egyik meetingre kijössz, és azt mondod, hogy lehet, hogy lesz kamatlábemelés majd, de hogy lehet, bármikor lehet, de... Lesz itt valami tárgyilagos dolog is itt ezeken a meetingeken, vagy mindig majd ezt fogod mondani, hogy lehet, hogy emelünk még? In principle, when things change, that's not like a plan that anybody... Az emberek gondolhatják azt, hogy ők manipulálták most a kamatlábat, hogy az jó az emberei, de hát hogyha megváltozik a világ, akkor lehet, hogy utána már nem lesz jó, hogy manipulálták, majd máshogy kell utána manipulálni. I think the efficacy of
dot plot probably decays over the 3-month period between that meeting and the next meeting. But nonetheless, it's out there. We do personally update our forecast, but we don't formally update the dot plot. So, I think we try to be... Jaj, hogy nem hozta a pöttyös ábráját, mert igen, hogy szokta néha hozni a pöttyös ábráját is, hogy mit tippelnek, majd a kamatlábra néha meg nem hozza, úgyhogy most nem hozta most ezt. A dot plot az volt, az jó. In terms of, we're not really changing the way, in terms of growth, what I said was below potential. So Növekedéssel kapcsolatban here recently, én azt mondtam, hogy az átlag alatti növekedés kell. Temporarily, potential growth is elevated for a year or two right now over its trend level. So the right way to think about it is what's potential growth this year. People think trend growth over a long period of time is a little bit less than 2%, or I would say just a potenciális növekedés az nem jó, hogy azt rajzolják a következő évekre, hogy magasabb lesz a GDP. Improvement in the size of the labor force, as I mentioned, through both participation and tehát munkaerőpiac, menjenek dolgozni az emberek, meg jöjjenek a migránsok. Így működik a munkaerőpiac. Így már lesznek emberek, nem lesz hiány, hogy jönnek a migránsok. Felzárkóztat a növekedés. Increase in the potential output of the economy. I hope that's clear. That's really what's going on. That's why I would say it as below. Atya úristen, nem tudom, mit akar megmagyarázni. A növekedés lehet 2% fölötti, de a növekedés lehet emellett alatta is. Emiatt. Fú, fura. Live meeting with a chance of a rate increase that will be decided on subjective criteria. Tény alapon fogod te valaha mondani, hogy tény alapon valami tény miatt kell emelni kamatlábat? I don't know that I want to just accept anybody's characterization. I'll tell you how we're doing this. So, na, majd elmondom, hogy lesz. We're asking ourselves whether we've achieved a stance. Megbeszélésre megkérdezzük magunkat, hogy elértük-e be a manipulációt, amit akartuk. Jó, most körülmagyarázza megint, hogy vagy felmanipulálunk, vagy lemanipulálunk majd, ahogy majd jönnek az adatok, majd valamit csinálunk, de nem tudjuk, hogy konkrétan mit, vagy hogy, vagy milyen hatása lesz, de csinálunk mindig majd valamit, de most nem tudok semmit mondani. You saw the spread at the September meeting of, it's a relatively small spread of people think 1 or 2 additional hikes, so you're close to the end of the cycle. That was an impression as of a szeptemberben azt hitték, hogy már csak 1-2 kamatláb emelés kell az évre, de most eltelt egy hónap, már minden más hihetnek. Tehát ezért mondom, hogy majd megnézzük az adatokat. Óvatosak leszünk. We see its effects, particularly in interest-sensitive spending. Emelt kamatláb az most hatékony, most visszafolytja a gazdaságot, ennyi, így gondolkozunk. Tehát hát mindegy, válasz az nem volt, de hát azt már megszokhattuk. Hosszútávú kamatlábakkal kapcsolatban and if there were a judgment that the higher term premium was endangering the dual mandate goals, would that be a reason to think about slowing or suspending QT, or should we think of that as more of a technical question around reserves? So, Fed not considering changing the pace of balance sheet runoff. It's not something we're talking about or considering. And a pénzügyi mérlegüket nem fogják változtatni egyébként. For why rates have been going up. And QT is certainly on that list. It may be playing a relatively small effect, although I would say at $3.3 trillion in reserves, it's not. I think it's hard to make a case that reserves are even close to scarce at this point. So that's not something that we're. Fú, mit van a tartalékokból 3,1 trillió dollár van, és nem is ritka, vagy hát ez mindegy. Fene tudja, hogy mit akar. I wanted to ask about the Basel III endgame capital proposal. Basel 3-as egyezségről, a központi bankárai, hogy miket akarnak bevezetni, milyen szabályozásokat, meg korlátozásokat. Could you accept finalizing that proposal without significant changes? Tehát módosítások nélkül elfogadnátok ezt a törvényjavaslatot, amit a központi bankja terjesztett be? A jövő évig majd kommentáljuk. I'll say what I do expect is that we will come to, we're a consensus-driven organization, we'll come to a package that has broad support on the board. Majd kitalálunk egy olyan csomagot, ami tetszik mindenkinek It means broad support. a csapatba. Vagy nem mindenkinek, hanem széles körben tetszik. Janelle Marte with Bloomberg.
So, in addition to persistence, when you look at long-term treasury yields, what else are you watching to evaluate how those tighter financial conditions are hitting the economy, and if it will lessen the need for further tightening? Also, do you think that those higher yields could affect banking stress? Magas kamatláb, hát igen, persze, hát a kamatláb, hát ide van írva, pont ezt kérdezi, hogy nézitek, hát a bankcsőd hullám, ugyebár csöngve-csöngvenek a bankok a magas kamatláb miatt, meg hogy nézitek, milyen tény napján döntitek el, hogy most elég magas-e már a hosszú távú állampapírhozam, meg ez az. Oly, van 100 változó is, új, mindenfélét nézünk. Nem is fogok példákat mondani belőle. Nézzük mondjuk a dollárnak a szintjét, tőzsdei részvényszinteket, hitelbuborékot mennyire kaphatnak, hitelt ingyen pénzt az emberek feladat nélkül. A hosszú távú állampapír hozamokat nem külön nézzük mindentől, hanem ebbe a 100-as bigyó mindenbe belemossuk, és akkor ennyi. Nem tudom megmondani, hogy mi alapján számoljuk a kamatlábat hosszú távú. A bankcsőd hullámmal kapcsolatban. Ja, igen, azt figyeljük. Kamatláb rizikóval voltak. Rizikók mindegy. Király mondja ő is, hogy nem teszik a pénzt az emberek a bankba, úgyhogy zsírság van. Itt van ugye bár, csak stagnál a márciusi bankcsőd hullám óta, ugyanannyi pénz van a bankokban, nem merik az emberek bankba tenni a pénzüket. Fölöslegesen értéktelen egyen ott. Volt egy csomó vagy pár bankcsőd. We don't have any reason to think that these rate hikes are materially changing that picture, which is one of a strong banking system and one. Jaj, nagyon erős a bankszektor, jaj, nagyon erős a piramis játék, semmi hatása nincs rá a magas kamatlábaknak. Hát mondjuk amúgy több pénzt tettek zsebre a bankárok a kamatlábemeléssel, amivel szivatják a szegényeket. Thank you, Mr. Chairman. Scott Horsley from NPR. Last week you and your colleagues put forward a proposal to lower the cap on debit card swipe fees for comment. Could you just talk a little about hogy jön ez ide? Hitelkártya! Micsoda, ott akarnak csökkenteni. Hitelkártya, meg bankkártya, hogy kéne használni őket, vagy mi van velük? Tehát azt mondtam, hogy... Atya úristen! Kimondta a kongresszus, hogy mit kell csinálnunk, úgyhogy úgy vezetjük be a szobrot, ahogy kell, ezt mondta szó szerint. Kritikus, ez fontos, hogy amit a kongresszus mondott, csináljuk meg, de nem mondta el, hogy mi az, amit csinálni fognak. So over the last 3 months, the year-over-year PCE inflation was at 3.4%, core well over 3%. Core PCE infláció 3,5% fölött volt a elmúlt évben. But with no rate increase today, how long would you be okay then with a 3% or 3% plus overall inflation? Hosszú távon 3% fölötti infláció, meddig mehet kamatlábemelés nélkül. Core PCE came down by almost 60 basis points. Core PCE-t lerajzoltuk, vagy fél százalékkal. The best thing I could point you to would be the September SEP, where the expectation was that inflation by the end of next year on a 12-month trailing basis would be well into the twos, and the year after that further into the twos. So that's if you look historically. Szeptember, azt mondtad, akkor jövő év már nem, már most elment a szeptember, akkor jövő év szeptemberre vár majd, hogy a jövő év szeptembertől már 2%-os inflációt fognak rajzolni. Azt mondja, hogy mondjuk ez olyan szempontból teljesen jó, hogy október-novemberben lesz a választás a Bidennek, és akkor persze akkor le fogják rajzolni tényleg szeptember valószínűleg már 2-re az inflációt. You've said in the past that doing too little on interest rates could take years to fix, but the cost of doing too much could be easily fixed. How robust was the debate about this pause on the doing too little side?
That's always the question we're asking ourselves. Mennyire, hogy álltok ahhoz, hogy kéne még emelni, vagy egyelőre ki lehet tartani, vagy stb. Miből lenne nagyobb probléma, ha gyorsan emelnétek a kamatlábat, vagy ha túlhamar hoznátok a kamatláb csökkentést. Igen, ezt mindig folyamatosan figyeljük, mind a kettőt. Inflation will be both higher and more volatile. That's a prescription for misery. And so we're really committed to not letting that happen. Nem akarjuk engedni, hogy magas legyen az mesterséges infláció, mert akkor az emberek felháborodnának. We've come far enough that the risks have gotten more two-sided. You can't identify that with. De semmit nem mond. A rizikók már sokkal inkább kétoldalúak, tehát így lehet definiálni, hogy ez a konkrétum. De majd a 2%-ra, majd hosszú távon majd lerajzoljuk 2%-ra a mesterséges inflációt. Higgyél benne. Bankcsőd hullámról. Nagyon, Boly, azt mondjátok, nagyon ellenálló a bankok. Márciusban elindítottátok, hogy pénzelitek a csődbe menő bankokat, hogy ne menjenek csődbe. Mennyire valószínű, hogy még több ki kell tolni ezt a programot, amit márciusban indítottak, hogy még több pénzzel kell pumpolni majd a fedezet nélküli bankokat, hogy nehogy csődbe menjen a piramis játékuk. Majd jövő év elején majd eldöntjük, hogy ezzel mi legyen. Last year, you said that particular survey was a really decisive factor in one of your rate hike decisions. If it stays elevated next time around, how big of an input will that be into your December thinking? Ha nőne az infláció mondjuk vagy 4% fölé, akkor decemberben mit csinálnátok a kamatlábbal? Ja, hát az előző meetingen csak előzetesen tippelgettünk valamit, hát ezt nem kell komolyan venni, amit itt a meetingeken mondunk. Majd szélesen körbe, majd mindent, a 100 mutatót, meg mindent, majd megint nézegetjük, és akkor jövő hónapban megint mondunk valamit. De nehogy azt higgyétek már, hogy amit egy hónappal ezelőtt mondtunk, annak bármi értelme is van a mai dolgokhoz, majd ma újra gondolunk mindent. És majd mindenképp le fogjuk rajzolni 2%-ra a mesterséges inflációt, nagyon erősített, de is le fogják rajzolni, hát mindig ez szokott lenni. Igen. Hát a nép hisz abba, széles körbe hisz a nép abba, hogy le fogják rajzolni a mesterséges inflációt majd 2%-ra. Hi Chair Powell, Megan Casella with Barron's. Thanks for taking our questions. I wanted to see if you could talk about the neutral rate. You mentioned today that you're still debating whether rates are sufficient. Milyen semleges rátáról beszél. Suggesting policy is not too tight right now. So I was curious if you could elaborate on that at all and whether that means the neutral rate in your view has risen. Mutual rate, hogy miért nem használják a rendes szavakat? Valamilyen rátáról beszélnek. Gondolom kamatlábról, de nem úgy mondja. It's a very important variable in the way we think about monetary policy, but you can't identify it with any precision in real time, and we know that. Valós időben, mindegy, hogy miről beszélnek, mert erről is mondja, hogy valós időben biztos, hogy ezt nem lehet meghatározni, nem tudjuk meghatározni, hogy ez mi vagy ez, hogy megy. Within a range of estimates of the neutral rate, policy is restrictive. Semleges ráta. So we do talk about this. There's not any debate or attempt to sort of agree as a group. Mondj már valamit. Whether our star has moved or not. Some people think it has. Some people haven't said that don't think it has. Mármint aminek van értelme, olyat mondjam, ha? And so really again what we're focused on is looking at the data and majd nézzük az adatokat, és több időre van szükségünk, hogy majd nézzük az adatokat. A szokásos. És nem válasz már megint, tehát. Elmondja, ezt kérdezgetjük magunktól, hogy vajon elége már a kamatlábemelés. Ezt kérdezgetjük minden hónapban, hogy megkérdezzük magunktól, és akkor telnek így a hónapok meg az évek. Ennyit csinálnak. We can't really wait for that in making policy. We have to have those models and look at them and think about them, and ultimately we've got to look at the effects that policy's having, accounting for the lags, which makes it difficult. If
If I could follow up on a wages point earlier, you talked about the inflation outlook, but I'm curious if you have any concerns whether wage inflation... Fizetésekkel kapcsolatban mi a véleményed? Hogy emberek több pénzt kapnak fizetést. So if you look at the broad range of... Az nőtt egy 10%-kal ma, vagy mi? They have all the wage increases have really come down. Vagy mi 1,1%-kal? Over the course of the last 8. Igen, 1%-ról megnőtt 1,1-re, semmi extra, egy negyed év alatt. Closer to that level that would be consistent with 2% inflation over time, making standard assumptions about productivity. Jaj, már körbeagyarázás megint. And that's true of the ECI, which is a... Hogyha majd tök mindegy, hogy mi van vele, csak a mesterséges inflációt tudjuk visszarajzoltatni 2%-ra. De miért nem mondja? Hát eddig mindig elmondta, hogy rühelli, hogyha fizetésemelést kapnak az emberek, hát az nagyon nem jó nekik. And so what you saw with the ECI reading was, if you look back comes out 4 times a year. If you look back a couple of quarters, you'll see it was much higher. Then it came down substantially in June, and then the September reading was more or less at the same level as the June reading. So in a way, it's just validating that decline. Magasabb voltam úgy egy évvel ezelőtt, amennyivel több pénzt kaptak a szolgák, most már kevesebbet, leesett már augusztusban, szeptemberben is. It isn't, in my thinking, it's not the case that wages have been the principal driver of inflation. Nem a fizetések, ja hát de akkor miért nem akar fizetésemelést adni? Szerinte a fizetéseknek nem sok köze van az inflációhoz. Ez most nagy hazugság, most megcáfolta magát az előző években mindig. De lehet, hogy majd hosszú távon fontos lesz a munkaerőpiac is. Fú, nagyon össze-vissza beszél már. Chair Paul, are you now as concerned about overshooting and raising interest rates too much as you are about getting inflation down to the 2% target? So as I mentioned, Jaj! I think for much of Vajon túlzásra vittétek-e már a kamatláb emelést, vagy még nem? A 2%-os mesterséges inflációhoz. De miért kérdezik meg 28-szor is ugyanazt? Hát úgyis azt fogja mondani, hogy nem tudom, majd jönnek adatok jövő hónapra, átnézzük, és majd jövő hónapban mondok valamit, mert semmit nem tudok most se, hogy múlt hónapban is tudtam semmit. You can see by the fact that we have slowed down, although we're still trying to gain confidence in what the appropriate stance is. But you can see that we think, and I think, that the risks are getting more balanced. I'll just say that. A rizikók már kezdenek kiegyensúlyozottabbá válni. Hát igen, mert már nem felfelé rajzolják Bidenék a kamatlábat már lefelé, mert egy éven belül vannak a választásokig. Vagy a kamatlábat már inflációt, Bidenék az inflációt rajzolják. Expected inflation, take 1 year inflation, you're going to see a real policy rate that is, well above mainstream estimates of a neutral policy rate. Now that's arithmetic. It doesn't really. The proof is really in how the economy reacts. But I would say that we're in a place where those risks are getting closer to being in balance. Hát egyensúlyba kezdenek, már egyre jobban egyensúlyban vannak a rizikók, ez volt a lényeg az egészből, amit magyarázott. Well, I think what we're looking at is, is inflation still broadly cooling? Is it sort of validating? Jaj, honnan fogod tudni, nem visznek túlzásba a kamatlábemelést, meg a magas kamatoknak a kitartását? Hát majd nézzük közben az inflációs számokat, hogy majd kisebbre rajzolják a Bidenék. There hasn't been follow through the data have bounced back. So what are we seeing? Are we seeing, is inflation still coming down? So that's the first thing. Second thing is, in the labor market, what we've seen is a very positive rebalancing of supply and demand. Munkaerőpiac kereslet kínálat kezd egyensúlyba kerülni, már az is totál rendben van. Tehát az lehet, hogy már 1,6 alatt van, de még mindig lehet, vagy 1,5 szerintem, tehát még mindig több másfélszer annyi a nyitott álláspozíció, mint amennyi szolgált akarnának, nincs ennyi szolga, úgyhogy ezért örül a migránsoknak. És a fizetésemelések nagyon szépen csökkennek a fizetésemelések, egyre kevesebb fizetést adnak az embereknek. Vagy fizetésemelést.
Fogyasztás a munkaerőpiacban volt valami változás szerinted? A GDP mitől lett ilyen erős? Fogyasztás volt valami strukturális változás, mitől lett magas a GDP? Nem volt semmi változás a fogyasztásban. Na, pár dolog, na. Felrajzoltuk kicsit a háztartásoknak, hogy mennyire sok pénzük van, meg hitelük, meg minden, meg mennyire vannak jó állapotban az üzletek, meg a családok, úgyhogy magasabbra rajzoltuk ezt a számot, úgyhogy magunktól, úgyhogy magasabb lett így a GDP is. GDP szám. De ezen túl még lehet, hogy más is van, ami miatt magasabbra rajzoltattuk a GDP-t. Az emberek egyértelműen költekeznek. Jó, mert egyre több munkát csinálnak az embereknek. A wages higher than inflation, hogy lehet ekkorát hazudni? Hát erre most kéne rögtön beperelni. Azt mondta, hogy nagyobb a fizetés emelés, mint az infláció. Hogy lehet ekkorát hazudni? Még a hivatalos se érik el a fizetésemelések, nem hogy a valódi inflációt. Csak hát sem értem beperelni őket, mert hát zsebükben van az egész ügyvédi kamara is. Tehát igen, hogy mi minden ahhoz vezetett, hogy több növekedés, több költekezés. A dynamic. The question is how long can that continue? And I just think the existence of this second set of factors at this time, which is the unwinding of the pandemic effects, that's what makes this cycle. Atya úristen, már hol beszél itt már Covidról? Hát 2 éve lement a Covid, de legalább egy éve. Hogy nagyon durva hatása van a Covidnak az ellátási láncokra, még most is ezt próbálja bemesélni. Daniel Davis from Agence France-Presse. Just a quick question following up on an earlier one. With regards to the Israel-Hamas conflict. Yeah, Israel-Hamas. The Fed's Financial Stability Report said that Israel-Hamas conflict and the conflict in Ukraine pose important risks to global economic activity, including the possibility. Meg a Putyinnak a háborúja és az egész világgazdaságra rizikókat hoznak. Had organizations like the World Bank warning of a possible, surge in oil prices if the war. Olajár emelkedéssel is rémizgetnek itt a világban, meg mindenkit, ha eszkalálódik, meg hogyha Irán is bejönne a háborúba. Mi a kérdés? Powell-től akarja megkérdezni, JP-től, hogyha világháború lesz, akkor mi fog történni? Hát mi köze van neki ahhoz? Na, mit akar mondani? Jó, ha terjed a háború, Közel-Keletről beszélünk. Az olajnak az ára nem nagyon befolyásolta eddig. A mi munkánk az, hogy a gazdaságot nézzük, és még nem egyértelmű, hogy itt az Izrael-Hamaszos sztorinak, háborúnak lesz-e valami komolyabb köze a gazdasághoz, úgyhogy egyelőre úgy nem igazán érdekel minket, nem olyan fontos. És tök jól csinálják, igen, a bankok, ez a dolguk, hogy rémizgessenek, hogy lehetnek itt nagy bajok a háborúk miatt, amiket indítottak itt a központi hatalmak. Szóval köszönöm, jó, akkor ez lesz itt a vége. Oké, ennyi volt, és akkor nincs ma George, köszönöm, hogy írtad a Görgyi, nincs ma George, mert akkor fölöslegesen nem keresgettem. Jó, itt már zenélés van, vége az eseménynek. Azt mondja, hogy egy-két komment, de aztán már tényleg pihennek, mert másnaposság is, meg minden van. Már aki nem tudja. A Szolana az végtelen tud lenni, a Juhász János, az ne felejtjétek, lesültám a ruhaszárítók kötél. Ja, tisztán vagyok, oké, megy itt a sztorizgatások egymás közt.
A Zsolti P. megéri a pénzét az öreg, mert ennyi ideig beszélni konkrétan a semmiről, na igen. Az biztos, úgy, tehát ezzel abszolút egyetértek. Mindig ez van, a semmiről tényleg úgy tud beszélni, egy órán le tud beszélni a semmiről, anélkül, hogy bármit is mondanak kb. Hát akkor ez tökéletes lesz zárszónak szerintem. Akkor legyen ez a zárszó. Fontos meeting, akkor ennyi volt ma, és akkor híreket meg majd próbálok valahogy felzárkózni holnap, és akkor lehet, hogy csak főcímekkel, hogy fel tudják zárkózni, de holnap meg jövök majd akkor a híradóval, ma már én is pihenek, már elég volt a mai napból. Na úgyhogy legyen ennyi már a holnapi csütörtök. Ja, várjuk, csak nézzük még meg, hogy állnak. Most egyelőre zöldülget a tőzsde, meg minden, meg csökkenget a Dixi, a Bitcoin oldalazik. Meglátjuk majd mi lesz, Solana meg kilőtt. Jó, na azt mondja, hogy legyen ennyi már a holnapi csütörtök a friss hírekkel, addig is további szép estét mindenkinek. Sziasztok!